Sziasztok srácok! A mai videóban egy olyan sorozatot fogunk elkezdeni, amiben temetőkbe járunk, mindenféle. Itt is van az első temetőnk. Valami meg is csípett egyből, jól kezdődik a videó. Vágjunk is bele! Nekem itt a nyakamnál csípett meg. Vörös hangja. Nagyon jó. Melyik lesz szerinted a legrégebbi sír? Itt 1864. Szóval ezeket amúgy nézzük, kíváncsi leszek. 1861. Az jó? Ja, 1900. Tesó, ez mi? Szerintem ez lesz az egyik legidősebb. Úgy már itt is voltunk, srácok. Na most én Igazából, srácok, ezt az egészet zene miatt csináljuk. ki miatt? Zene miatt. Ja? Tesó! Zenét értettem. Zenix. Zenixet értettem. Nézzük Zenix a videót, akkor szia. Biztos nézi Zenix. 100, sőt 120. Ez nagyon jó. Milyen pálmafa van itt? Nézd már. Ez milyen fel, látom. Aha, szerintem megtaláltam a legrégebbi. Tesó, az jó. Az igen. Szerintem ide egy macskát temettek el, csak már nem voltak hajlandók rájönni, mikor haltak. 1864. Vagy a 1864-en mondja egy kisebb. Ja. Bácsi Lajos. Nem, 1856. 1856. Na. Megvan még. Meg 1862 is volt itt. Nézzük. Akkor ott van. 1846. Na. Na, ott mennyi van? Az ilyen sírokat nem értem. Pedig azok a sírok ott sokkal régebbiek, mégis izék. Hogy mi az a szentély ott? Bácsi Lajos. Lajos bácsi. Lajos bácsi, ha nézed a videót. És hát csak ez a szentély. Itt kapnánk egy olyan kommentet. Sziasztok, itt vagyok, én vagyok Lajos. Szerintem abba is hagynám a videózást. Mert? Mert tudták itt a életünket, és magának sértésért feljelentjük. Milyen magállag? 1954 volt, ugye? 46. 46. Ja. Jó, ez is. Olyan születéséveket nézni. Na, mondjuk ez is jó régi lehet. Azt a... ...1836. Itt ezt a kis östényt nézzük meg. De ez a szentély. Szentély. 1800, jó mondjuk, abban jó sokat látunk. Itt is jön egy kis út. Katona Imrené. Lehet. De ez is... Száhozzon? Ahogy is. Srácok, nézzétek, onnan ki fog bújni egy halottabból. Igen, hogyha nem iratkozom fel, akkor Kibújik. egy halott és megesztíthetek. Még minket is. Minket is megszedem. Tesó, egy zombi. Ne egyen meg, és rámenjük a lakcímeket. Azt a... Ez is jól el van dugva. Na mennyi az? 1862-es. Jó.
Zenix. Na ez mi? Ott valami 4-es. 1000, ja. És azt hittem 4940. Vali a jövőbe él. Várjál, azt látsz, hogy 4940? Aha. És hogyha csak egy egyes tesz elé, az 1400! Ezek is. 2, na valaki már megérte a 2000-et. Meg még 4-et. Au. Hát én megértem a 2-et, még a 26-ot is. 1881. Leríkeljük az emberek nevét. Elhaltak nem. Erre még nem voltunk el. Eddig 1846 volt. 1834. Esik az eső, mint a rák. Eső is kipipál, hagyjuk akkor. Nézd, ott a lik. Itt a rókajuk. Uha. Szépen esik az eső. Jó srácok, hazamegyünk szerintem, de ez a videó ennyi is lett volna. Iratkozzon fel mindenki, aki látta. Sziasztok! A következő rész nem sokára.